Fogadják szeretettel a 8. C-osztályosok ünnepi műsorát. Áprilisában véget ért a második világháború. Az ország romokban hevert. A magyar nép óriási erővel látott hozzá a haza újjáépítéséhez. Az országot megszálló szovjet csapatok segítségével azonban olyan emberek kerültek hatalomra, akik rútul becsapták a népet. Függetlenséget, szabadságot, jólétet hirdettek, de valójában zsarnokság nyomorította a népet. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben. Ott zsarnokság van az óvodákban, az apai tanácsban, az anyamosolyában, abban, ahogy a gyermek idegennek felelget. Tányérban és pohárban, az ott van, az orban, szájban, hidegben és homályban, szabadban és szobában. Az elégedetlenség, az elkeseredés, a szabadságvágy az ifjúság körében váltott ki először nyilvános szervezkedést. Az egyetemisták 16 pontban foglalták össze követeléseiket. Követeljük a szovjet csapatok azonnali kivonását,
Új kormány Nagy Imre vezetésével. A bűnös vezetők leváltását és bíróság elé állítását. Szabad, többpárti választásokat. Teljes véleményszólás és sajtószabadság. A Kossuth címmel visszaállítását. Március 15-e nemzeti ünnepé, október 6-a nemzeti gyásznappá nyilvánítása. A diákok 1956. október 23-ára tüntetést szerveztek Budapesten. A tömeg délután a Petőfi szobortól a Margit hídon át a Bem térre vonult. Itt sok nemzeti színű zászlóból kivágták a sztálinista címet. A parlament előtt már 100 000-es tömeg követelte Nagy Imrét a kormányba. Megyünk. Valami láthatatlan áramlás szívünket befutja. Akadozva száll még az ének. De már milyen a Pesti utca? Este 9:30 körül a tüntetők ledöntötték a Dózsa György úton álló Sztálin szobrot, a zsarnokság jelképét. A rádiónál a 16 pont beolvasását követelték, ezt azonban megtagadták tőlük. A felhőlött tömeg jelszavakat skandált. Nagy Imrét a kormányba, Rákosit a Dunába. Nagy Imrét a kormányba, Rákosit a Dunába. Ruszkik haza! Ruszkik haza! Aki magyar velünk tart! Aki magyar velünk tart! Sötétedéskor eldördültek az első lövések, megindult a fegyveres harc. Piros a vér a Pesti utcán. Eső esik és elverik. Mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövei. Piros a vér a Pesti utcán. Munkások, ifjak vére folyt. A 3 szillabogók mellé tegyetek ki gyártabogót. Másnap, 21-én reggel szovjet tankcsapatok vonultak be Budapestre a felkelés elfolytására. Az idegen katonaság megjelenésével a felkelés nemzeti szabadságot változott. A főváros számos pontján fegyveres ellenállók vették fel a harcot. A harcosok között sok volt a 10 éves pesti srác. Az inkább megfélemlítésnek szánt szovjet beavatkozás kudarcot vallott. Másnap, szerdán reggel, por, ágyúszó és szenvedés.
Mégis, mikor átvágtam a hősök terét, mosolyognom kellett, mert nem állt szó volt többé a csizmában. Csütörtök. Lázrózsák mindenki arcán. Földvári már keddeste elesett a rókus előtt. Szemközt az iskola padlásán felfegyverzett gyerekek. Péntek. Még több ér. Tankuk a ligetnél. Az ütegek torkolatüzeit nézem éjjel, és borzongok. A szörnyű szépség most nálunk is megszületik. 6 nap. A kénezett arcú halottak apró csokorra a mellikön a járdán. Köztársaságtér. Rőplapok, szorongás. Szemem előtt kis, tétova szivárvány. Ölelkezés az írószövetségben. Csomagolnak, és indulnak haza. Feltépelt sinek, utcák. Fölöttünk a szabadság lílium illata. 1703, 848 és 56. Egyszer minden 100 évben talpra állok kínzóik ellen. Bármi következik, boldogság, hogy megértem. Ha én rózsa volnék, nem csak egyszer nyílnék, minden évben 4-szer virágba borulnék. Nyílnék a fiúnak, nyílnék én a lánynak, az igaz szerelemnek és az elmúlásnak. Ha én kapu volnék, mindig nyitva állnék, akárhonnan jönne, bárkit beengednék, nem kérdezném tőled, hát téged kiküldöm, akkor lennék boldog, ha mindenki eljön. Ha én ablak volnék, akkor a nap lennék, hogy az egész világ láthatóvá váljék. Megértő szemekkel átnéznének rajtam, akkor lennék boldog, ha mindent megmutattam. Ha én utca volnék, mindig tiszta lennék, minden áldott este fényben megfürödnék, és ha egyszer rajtam lánckerék taposnak, alattam a föld is, sírva beomolna. Ha én zászló volnék, sohasem lobognék, mindenféle szélnek haragosa volnék, akkor lennék boldog, ha kifeszítenének, s nem lennék játéka mindenféle szélnek. A fordulat október 28-án következett be. Nagy Imre miniszterelnök a forradalom oldalára állt. Tűzszünetet rendelt el, és nemzeti demokratikus mozgalomnak nyilvánította a megmozdulásokat.
Újraalkosult címer lett a hivatalos állami jelkép. Március 15-e pedig ismét nemzeti ünnepé vált. Újjáé lett a többpártrendszer is. A kormányfő kérte a szovjet csapatok kivonását Budapestről, majd az országból. Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek, s ha 100-szor tudtak bátrak lenni, 100-szor bátrak és viharvertek. November 1-ére országszerte megszűntek a harcok. Magyarország ezen a napon kilépett a Varsói Szerződésből, és semleges államnak nyilvánította magát. Néhány napra szabad ország lettünk. Ez volt hited, a szent, a nagy eszme, te sokat vádolt ifjúság. Ezért nyílott ki meleg véred, mint frissen bomló rózsád. Fent lobogsz már a csillagokban, s örök fényeddel üzened. Örökké él a hősök népe, örökké él majd nemzeted. November 4-én, vasárnap hajnalban megindult az első főerejű szovjet támadás a magyar forradalom eltikrására. 5 óra 20 perckor Szabadkossuth rádióban hangzott el Nagy Imrének népéhez intézett utolsó szózata. Itt Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. A túlerő egy hét alatt felszámolta az ellenállást. Novemberben sírnak az utcák. Novemberben sírnak az emberek. Novemberben Budán és Pesten nevetni nem lehet. Novemberben a Farkasréten halottak napi mise csend fogad. Novemberben fehér virággal fedik a sírokat. Novemberben égnek a gyertyák. Kicsinyek, teltek, véznek és nagyok. Novemberben földig hajolnak a sötét kalapok. Áldottak az özvegyek, kik a holtapák puskáját a fiak kezébe adták, a műhelyben a helyükre álltak, és a mezőkre mentek. Áldottak a gyerekek,
kik búgó csigáik sarokba téve rohadtak tankok ellen, és utolsó sóhajjukkal anyjukat hívták és a hazát. Áldottak a diákok, kik zsongó iskolából az utcára rohantak. Zsebükben történet cserélve át a ceruzákat. Áldottuk az öregek, kik merészebbek és bátrabbak voltak a fiataloknál, géppisztolyok ellen mellük falát emelve. Áldott légy Budapest, lerombolt falaiddal, megcsonkított szokraiddal, széttört hídjaiddal és földre sújtott tornyaiddal. Áldott légy Budapest, gyászodban, megkínzatásodban, szivárgó sebeidben, mert csorgó vére nem mossa földünk gyalázatát, és halottaid nyomában biztos lábattal indul a szabadság. A történelem kereke végül úgy fordult, hogy a hősök áldozata nem volt hiába való. 1989. október 23-án a forradalom 33. évfordulóján Szűrös Mátyás, a parlament akkori elnöke, az országház ablakából kikiáltotta a Magyar Köztársaságot. A legázolt, bilincsbe vett Magyarország többet tett a szabadságért és igazságért, mint bármelyik nép a világon az elmúlt 20 esztendőben. Ahhoz, hogy ezt a történelmi leckét megértse a fülét betövő, szemét eltakaró nyugati társadalom, sok magyar vérnek kellett elhullania. És ez a vérfolyam most már alvad az emlékezetben. A magára maradt Európában csak úgy maradhatunk hívek Magyarországhoz, ha soha és sehol el nem áruljuk, amiért a magyar harcosok életüket adták, és soha, sehol sem igazoljuk a gyilkosokat. Nehéz mi nékünk méltónak lenni ennyi áldozatra. Hisszük, hogy valami bontakozik a világban, párhuzamosan az ellentmondás és halál erővel, amelyek elhomályosítják a történelmet. Bontakozik az élet és meggyőzés ereje, az emberi felelmelkedés hatalmas mozgalma, melyet kultúrának nevezünk, és amely a szabad alkotás és szabad munka terméke. Műsorunk zárásaként énekeljék el közösen a szózatot.
Tanító néni, tisztelt vendégeim! Valóban a 20. század legnagyobb magyar ünnepel október 23-a, mely egy békés egyetemista tüntetéssel kezdődött, és amely Csepelen november 11-én véres leszámoló megtorlással végződött. Nekem jutott a megtiszteltetés, hogy megköszönjem a 8. osztálynak és felkészítő tanárunk, az osztályfőnökének, Hajnikának ezt a nagyon-nagyon szép és látványos műsort. Nekem művészember lévén leginkább a különböző performance jelenetek tetszettek, és természetesen az ének, amely bár ez egy szomorú ünnep, mindig reményt ad számunkra, ez a 23. ünnepség. És az igazgató néni üdvözletét és köszönetét is szeretném tolmácsolni, miszerint a 8. osztály minden tagja osztályterület vagy igazgatói dicséretben részesül, és ha megengedett Hajnik, akkor szeretnék egy nagyon jelképes kis világot átvanítani neked a nagyon szép műsorért, amely nagyon szépen végigkísérte a 23. eseményeket, és nekem személy szerint is nagyon tetszett. Gratulálok! Szeretném megköszönni Őki Jánosnak a műsorban nyújtott segítségét, a technikai erősítést. János, gyere kérlek szépen, és elszokták szeretném ezzel bezárni ezt az ünnepet, és mindenkinek további kellemes napot kívánok, illetve kellemes és balesetmentes őszi szünetet. Viszontlátásra szeretném! Muito